Évek óta részt vesz a Határtalanul programban a nyíregyházi Bem József általános iskola. A hetedikes tanulók jártak már korábban Szlovákiában, legutóbb tavaly ősszel pedig Erdély tájait ismerték meg. A következő tanévben is ide terveznek utazni az osztályokkal mostani sikeres pályázatuknak köszönhetően. Most Elekapó meséi, legendák és mondák nyomában Erdélyben. Ezzel a címmel pályáztak a hetedikes osztályfőnökeink. Két osztály, 60 gyerek és 6 pedagógus kísérővel májusban, 2021 májusában kerül sor majd az 5 napos kirándulásra. Ez is nagyon-nagyon tartalmas kirándulásnak ígérkezik, hiszen a gyerekek az utazás során a meglátogatott helyszínekhez kötődő mesékkel, legendákkal, mondákkal ismerkednek meg majd a helyi diákoktól, a pedagógusoktól és az ott élő emberektől. Ellátogatnak többek között Aradra, Vajdahunyadra, Dévára, a Tordai Hasadékhoz, Torockóra, Korosvára és Nagyváradra is. Az internet tele van az ország különféle pontjain lévő iskolák fotós, videós beszámolóival 2010-ig visszanyúlóan. Abban az évben hozták létre ugyanis a programot azzal a céllal, hogy a gyerekek szervezett iskolai keretek között ismerhessenek meg egy magyarok lakta határon túli tájat, régiót, annak kultúráját, gasztronómiáját, nevezetességeit, személyes kapcsolatot építsenek az ottani lakókkal, tanulókkal, valamint erősítsék egymásban az együvé tartozás érzését. Az utazás és a szállás költségeit teljes egészében támogatják, és nem csak a tanulókét, hanem a kísérőkét is. Ebben az évben 3,8 milliárd forint jutott a programra, a keret csak a középiskolásoknál csökkent egy kicsit. Az elnyert összeg általában 4-5 millió forint iskolánként, de ennek mértéke függ persze az út hosszától és időtartamától is. Idén jellemzően 4 éjszakára utaznak a csoportok, a legnépszerűbb úti célok pedig Erdély és Felvidék. Több mint 2200 pályázat érkezett be, és ebből nyertes 1018 pályázat volt. Elsősorban a hetedikes korosztályra számítunk, ők 720 támogatott pályázattal tudnak számolni. Az együttműködés a középiskolások között 175 nyertes pályázat van, illetve tanulmányi kirándulás középiskolásoknak, ott pedig 143 ilyen nyertes pályázat van. Egyébként az önök megyéjéből 41 sikeres pályázat érkezett be, illetve ennyit tudunk támogatni. A hazafias nevelést is célzó programban eddig mintegy 400 ezer gyermek vehetett részt. Idén a vírus blokkolta az utazásokat, amelyeket így el kellett halasztani. Erre jövő év június 15-jéig van lehetőség. Az államtitkár bízik benne, hogy azokat az iskolákat is tudják majd a jövőben támogatni, akik valamilyen okból jellemzően formai hibák miatt ezúttal elbukták a pályázatot.